Több mint 20 éve foglalkozom értékesítők és vezetők képzésével, mint ehhez kapcsolódó téma természetesen a marketingnek az alapjaival is foglalkozom. Az utóbbi időben, amióta az online marketing ilyen szinten előtérbe került, hát szükségessé vált ahhoz, hogy specialistákhoz forduljon az ember, hiszen nem érthet mindenki a marketing összes területéhez. Emiatt is érdekelt engem ez a Google AdWords-ös képzés, hiszen a Google AdWords-et sokan használják, és sokan nem tudják, hogy hogyan kell használni, és ezért sokkal többbe kerül, nem érik el a megfelelő célpiacot, és nem tudják, hogy konkrétan hogyan és mit érdemes hirdetni, ezért jöttem el, és a válaszokat meg is kaptam ezekre a kérdésekre. Cégemnél több mint 6 éve első számú marketing eszközként használjuk az AdWords hirdetéseket. Ez idő alatt több mint 17 millió forintot költöttünk AdWords hirdetésekre. Számomra nagyon fontos az, hogy a hirdetéseim jól legyenek beállítva, és minél nagyobb profitot termeljenek. Ezért időnként keresem a lehetőséget, hogy képezzem magam, és megismerjem a legújabb trendeket. Erre volt nagyszerű ez a remek, gyakorlatias, közérthető nyelven megtartott tréning, ami még nekem is számos új információt adott. Mindenkinek csak ajánlani tudom, itt egy teljes áttekintést és gyakorlati ötleteket kapsz az AdWords használatáról. Az online marketing világa eddig távol állt tőlem, de ezen a képzésen olyan információkat kaptam, amelyek helyre tettek rengeteg kérdést. Az Online Marketing Wings Kft. Által nyújtott információk teljesen új dimenzióba helyezték ezeket a tényeket. Olyan cégvezető társaimnak is ajánlom ezt a képzést, akik teljesen ismeretlenek ebben a területben, és nem tudják azt, hogy milyen úton induljanak el. Sok olyan információ van az AdWords-ben, amelyet egy átlagos, laikus ember nem tud mindenféleképpen értelmezni. Itt megkaptam a választ a kérdéseimre.